emberélet. A szembesülés egy többszörösen áttételes írásmű, amelyben benne van egy lehetséges regény és egy valamennyire valódi regény. A lehetséges regény az egy olyan történet, amelyet én bizonyos okok miatt nem tudtam megírni. Történt az én életemben egy nagyon érdekes és nagyon sajátos epizód, nem is epizód, annál sokkal több, egy történés volt az életemben, egy olyan konfliktus és egy olyan szituáció sorozat, amelynek a megírása engem cirka 20 éven keresztül kísértett. Ennek a lényege a következő. Eszmélésemkor az én édesapám már jelentős közéleti személyiség, költő, író, lapszerkesztő, szerkesztőségek vezetője, a területi pártbizottságnak a tagja, kultúrpolitikus, meghatározó egyénisége a kárpátaljai magyar kultúrának. Ebben a funkciójában ő nagyon sokat tett azért, hogy Kárpátalján magyar szó szülessen, és Kárpátalján a magyar szó, a magyar írás fennmaradjon. Ezért ő megküzdötte a kis harcait a hatalommal. Ugyanakkor olyan kompromisszumokba is belekényszerült, amelyek az én mai szememmel nézve vállalhatatlanok. Belekényszerült olyan kompromisszumokba, hogy fellépett azok ellen, a sorstársai ellen, akik a szovjet hatalomnak nem akartak ilyen közvetlen kiszolgálói lenni. Akik szintén írtak, szintén magyarok voltak, ugyanúgy, mint ő, ugyanazt akarták csinálni, mint ők, csak nem a hatalommal válvetve, hanem a hatalommal valamelyest szembeszegülve. Apám úgy gondolta, hogy opponálásra mód, lehetőség nincsen, a hatalommal együtt kell működni, kis lépésekkel kell előre haladni, nem szabad fejjel a falnak esni, nem szabad követelni, hanem picike kompromisszumok árán lehet a Kárpátalján fenntartani a magyar szót. Van, aki ezt másképp gondolta. Volt, aki ki akarta mondani az igazságot, vagy az igazságnak legalábbis egy nagyobb részét szerette volna kimondani, őt Kovács Vilmosnak hívták. Kovács Vilmos körül egy fiatal írótábor is szerveződött, ők voltak a forrásstúdió, és ők megpróbáltak másképpen orientálódni. Nem a nagy szovjet valóságot akarták megírni, hanem a kis magyar kárpátaljai valóságot. Visszanyúltak a népi gyökerekig, nem pedig a szovjet irodalom létező vagy nem létező gyökereig, kacsingattak a nyugati irányzatokra, emiatt aztán meg is kapták a magukét. Elidegenültséggel vádolták őket, azzal, hogy szembefordultak a szovjet valósággal, azzal, hogy dekadensek, stb. Stb. Az ő ellenük folyó kampányban sajnos az én édesapám részt vett, eléggé méltatlan módon. Én ezt utólag így ítélem meg. Ezt a történetet nekem valahogy meg kellett írnom. Valahogy meg kellett írnom azt, hogy fordultam szembe apámmal, és aztán, hogy békéltem meg valamilyen szinten vele, ami a mostani feleségemnek köszönhető, akinél harmonikusabb személyiséget nem igen tudok elképzelni. Nos, engem ő békített ki a saját apámmal, és a saját környezetemmel, hogy én ne gondoljam azt, hogy már pedig az egy hihetetlen nagy tévedés is, egy hihetetlen nagy bűn, ami annak idején történt, és emiatt valakinek itt sürgősen vezekelni kell. Ma már nem gondolom azt, most már azt gondolom, hogy ez egy szerencsétlen történet, amiben apám egy szerencsétlen szerepet játszott, de valamilyen szinten ő is áldozata ennek, mert soha többet nem tudja magáról az akkori dolgokat lemosni. Neki most már ezzel a tehertétellel kell élnie, hogy annak idején szembeszegült azokkal, akik valamilyen ellenzéki magatartást képviseltek, és akiknek utólag kiderült, hogy mégis nekik volt igazuk. Megtörténhetett volna, hogy a szovjet rendszer fennmarad, és továbbra is úgy kell megtartani a modus vivendit, hogy naponta kompromisszumot kell kötni a hatalommal. Hogyha az történik, akkor valamilyen szinten apámnak az igaza is érvényes maradt volna. Mivel a rendszerváltozás megtörtént, és mégis kiderült a mélyebb, a valódi igazság, így azt gondolom, hogy az álláspont továbbá tarthatatlan. Itt be kellett volna következnie valamilyen katartikus bevallásnak, valamilyen katartikus vezeklésnek. Nem következett be. Nem következett be. Azt gondoltam, hogy ezek szerint nekem kell megtennem. Nekem kell ezt a vezeklést lefolytatnom, nekem kell megírnom ezt az egészet úgy, ahogy történt.
Gyakran gondolok arra, vajon másként lenne, ha ahelyett, hogy cselekedeteinek szükségességét magyarázta számtalanszor, ahelyett csak egyszer, egyetlen egyszer bocsánatot kért volna mindazoktól, akiknek ártott. Csak egyszer bevallotta volna, nem apró részleteiben, nem módozataiban, nem egyes vonatkozásaiban, hanem azon egészében és teljességében volt gyalázatos mindaz, amit Agamemnon és a tanítványok ellen cselekedett. Ha ezt csak egyszer így elismeri, akkor, ezek után már nem lenne sokkal elfogadhatóbb ez a gyalázat, és sokkal hihetőbb, hogy a kényszernek nagyobb szerepe volt benne, mint önző törekvéseinek. Ha egyszer, csak egyszer bevallja bűnösségét, vajon ennek a megvallásnak a gyötrelme árán nem szerezhetette volna egyszerre elégtételt mind ellenfeleinek, mind magának? Vajon ezzel a súlyos gesztussal nem vette el volna elejét annak, hogy ellenfelei erkölcsi tőkét kovácsoljanak, és több évtizedes létprogramot építsenek az akkori sérelemből? És vajon ezzel életem legnagyobb fájdalmától és bűntudatától, hogy nem lehettem rá büszke, engem megszabadíthatott volna-e? Én úgy érzem, hogy a szembesülés az e pillanatban olyan főművem, amelyet egyelőre nem tudok meghaladni. Nem mondom azt, hogy soha nem fogom tudni meghaladni, de mindenképpen azt érzem, hogy most egy átmeneti pillanatban, egy átmeneti időszakban vagyok, amikor megírtam valamit, de ennek most már 2 éve, most már kellene valami újat írni. Megírtam egy nagy valamit, amiben én tényleg mindent beleraktam, az egész életemet és az összes gondolatomat, és hát egy nagy összegzése mindannak, amit én magamról, a világról, az irodalomról képzelek, az ebben mindent belesűrösödött ebbe a regénybe. Tehát ha én ezt létrehoztam, akkor ezzel valaminek a végére pontot tettem. Akkor is, ha nem tudok, érzelmileg nem tudok túllépni rajta, művészileg, alkotásmódban azonban túl kellene rajta lépni. Jelenleg nem érzem magamat eléggé erősnek ahhoz, hogy túllépjek rajta. Most én úgy érzem, hogy ennél jobb művet én nem fogok tudni írni a következő 50 évemben, vagy amennyi adatik még. Valószínűleg egy másféle irodalom gyakorlás következik most részemről, amelyet én most már csinálok az elmúlt 2 évben. Én most apróbb dolgokat írok. Én most havonta megírok egy novellát, azért megkérik, mert elvárják egy újságnál, de ezt én nagy-nagy örömmel teszem, és ez szintén egy nagyon fontos írói kihívás, hogy tudok-e havonta írni egy 5500 karakteres novellát, aminek nem illik többnek lennie, lehetőleg kevesebb se legyen frappáns, megéljen a napilapban, de azért legyen irodalmi értéke, mert nem tárcát írok, hanem valódi novellákat írok, csak kis novellákat. Mondjam azt, hogy most apró pénzre váltom a tehetségemet? Mondjam azt, hogy apró blogra váltom a tehetségemet? Hát naponta írok 1, 2, 3, 4 blogbejegyzést. Az mind idő, az mind energia, az mind írásgyakorlat, de hát ez csak gyakorlat. Írok újságcikkeket, írok komolyabb naplót, és nem csak a blogbejegyzéseket, hanem ilyen havi összefoglaló naplókat is írok, szintén egy folyóirat részére. Tehát azt hiszem, hogy most egy ilyen időszak következik, hogyha az én személyiségfejlődésemben, hogy valamilyen csúnya szót használjak, ha az én érésemben, ha az én felnőtté válásomban, ami még mindig folyamatban van, ha ebben bekövetkezik egy olyan pillanat, amikor újra valami elmélyülésnek kell következnie, ha ezt a mindennapi webviháncolást valami miatt én abba kellene, hogy hagyjam, vagy eldönteném, hogy abba hagyom, akkor valószínűleg jönne egy elmélyültebb korszak, és lehet, hogy nagyobb, terjedelmesebb művek is megszületnének. Vannak ilyen terveim. Több regénykedvezményem van. Én ezekről nem mondtam le. Ezek ott vannak készen, negyedkészen, félkészen a terveim között, meg megfogalmazott szövegek formájában is. De most nem ez a fontos nekem. Most az a fontos nekem, hogy közös novellát írjak a feleségemmel, Évával. Addig provokáltam, amíg ráállt arra, hogy ne hagyjuk már kihasználatlanul azt a lehetőséget, hogy 2 író él egymás mellett, és soha semmit közösen nem csinál, csak külön írjuk a saját műveinket.